A vibráló Stockholm városában egy jótékonysági gála éjszaka kel életre az egyik legismertebb rendezvényteremben, amelyet kristálycsillárok világítanak meg, és ahol a magas szintű divatruhák és elegáns öltönyök forgataga tündököl. Az alkalom egy nemes célnak szól: pénzt gyűjteni hátrányos helyzetű fiatalok támogatására, hogy lehetőségeket kínáljanak számukra az oktatásban és egy jobb jövő felé. Mindezek középpontjában Johan Lindström alakja áll, egy milliárdos ügyvéd, akinek jelenléte tiszteletet és csodálatot vált ki. Johan ismert jogi sikereiről és hatalmas vagyonáról, de kevesen ismerik élete mélyebb és személyesebb oldalát. Az életében több kihívással nézett szembe, mint nehézperes ügyekkel és milliárdos fúziókkal. Megélt egy olyan eltűnést, amelyet soha nem tudott feldolgozni. Húga, Clara, évekkel ezelőtt rejtélyes módon eltűnt, és egy olyan ÜRT hagyott maga után, amelyet az idő múlása sem tudott kitölteni, és amely továbbra is kísérti őt. Tökéletes öltönyben és egy régi gyűrűvel az ujján Johan átvág a teremben a kamerák villanásai és az elit jelenlévők suttogásai között. Az esemény fontos számára, nem csak a cél miatt, hanem azért is, mert lehetőséget ad arra, hogy beszéljen arról, amit a leginkább értékel. A hátrányos helyzetű fiatalok számára a lehetőség megteremtéséről, hogy újrakezdhessék és más utat járhassanak be. Minden lépés, amelyet a színpad felé tesz, emlékeket idéz fel a körülötte lévő mosolyok között, és emlékezteti magát azokra az ígéretekre, amelyeket soha nem hagyott el, hogy ne adja fel Clara keresését. Amikor végül a színpadra lép, a mikrofon enyhén remeg a kezében, de a hangja továbbra is határozott marad. Beszélni kezd, és szavai visszhangzanak a teremben, őszinteséggel és céltudatossággal átítatva. Mások segítése egy módja annak, hogy emlékeztessük magunkat arra, hogy még akkor is, ha úgy érezzük, hogy a világ mindent elvett tőlünk, mindig van lehetőség az újrakezdésre, mondja, miközben a közönség figyelmesen hallgatja őt. Johan a fiatalokról beszél, arról, hogy mennyire fontos, hogy álmodhassanak, és hogy leküzdjék az előttük álló nehézségeket, de minden mondatában ott van a fájdalom visszhangja, amelyet még mindig hordoz. A fények, a tapsok és a mosolyok elfedik azt a nyugtalanságot, amely Johan lelkében motoszkál. Sokak számára ő a leküzdhetetlen akadályok és a filantrópia példája, de csak ő tudja, hogy mennyire mélyen rejlik minden jótékony gesztus mögött az a vágy, hogy betöltse azt az ÜRT, amelyet Clara hagyott az életében. Ezen a jótékonysági éjszakán, miközben reményről és lehetőségekről beszél, szíve csendben még mindig egy olyan reménysugár után kutat, amely visszavezethetné azokra a válaszokra, amelyeket soha nem talált meg. Lehet, hogy ez a többiek számára csupán egy újabb jótékonysági esemény, de Johan számára fájdalmas emlékeztető arra, hogy minden elért siker ellenére néhány sebb továbbra is nyitva marad, várva, hogy begyógyulhasson. Az éjszaka tovább haladt, és az esemény a csúcspontjára ért. Lágy zene töltötte be a teret, miközben pincérek siklottak az asztalok között csillogó italokat tartalmazó tálcákkal. Johan Lindström, karizmatikus jelenlétével, most a vendégek között keveredett. Mosolygott, udvarias gesztusokat tett, és szót váltott befolyásos politikusokkal és üzletemberekkel, megőrizve kifogástalan házigazda szerepét. De belül minden kiejtett szó mintha csak távolról visszhangzott volna az elméjében, amely még mindig testvére, Clara emlékeiben merült el, abban a veszteségben, amelyet soha nem tudott elfogadni. Miközben Johan egy régi üzleti barátjával beszélgetett, egy gyermeki hang szakította meg a felnőttek társalgását. Tetszik a gyűrűje, uram, mondta egy kislány félénk és kíváncsi mosollyal az arcán. Nagy, kíváncsi szemei voltak, és aranyló haja a napfényre emlékeztetett. Egy pillanatra Johan körül, mintha megszűnt volna a világ. Lenézett, és találkozott az ártatlan tekintettel. A kislány a jobb kezén lévő gyűrűjére mutatott, arra a gyűrűre, amely Clara tulajdona volt, és amelyet Johan azért viselt, hogy a nővére közelében érezhesse, még annak távollétében is. A levegő megfagyott körülötte, és Johan szíve összeszorult.
Az a gyermek, a maga spontán és gyengéd természetével, mintha magával hozott volna egy darabot abból a múltból, amelyet Johann soha nem tudott elengedni. Lassan letérdelt, hogy egy szintre kerüljön vele, és halkan megkérdezte: tetszik? Ez a gyűrű nagyon különleges számomra. A kislány, akit később Elinnek ismert meg, kinyújtotta apró ujjait, hogy megérintse a gyűrűt, és elragadtatva figyelte. Anyja azt mondja, hogy a különleges dolgok megvédenek minket. Ez a gyűrű is megvéd téged. A gyermek kérdése olyan egyszerű és közvetlen, nyílként hatolt Johann szívébe. Nagyot nyelt, és próbálta palástolni a torkát szorító csomót. Az igazság az volt, hogy számára a gyűrű nem csupán Klara emléke volt, hanem az összetört ígéretek, megszakított álmok és egy kétségbeesett vágy szimbóluma arra, hogy egy nap megtalálja őt. Rámosolygott Elinre, erőltetve magára egy olyan nyugalmat, amit nem érzett. Azt hiszem, igen, bizonyos értelemben. De miért gondolod ezt, Elin? Még alig fejezte be a kérdést, amikor egy fáradt tekintetű, óvatos megjelenésű nő lépett oda hozzájuk, és gyengéden Elin vállára tette a kezét. Ő volt Anna, Elin anyja. Johann észrevette a nő szemében a nyugtalanságot, miközben bocsánatot kért lánya kíváncsiságáért, és próbálta távolabb húzni Johanntól. De mielőtt Elint elvezette volna, a kislány még egyszer ránézett, és szinte suttogva mondta: úgy érzem, ez a gyűrű ismer titkokat. Johann mozdulatlanul állt, mintha hirtelen hideg szél csapott volna át a testén. Az a mondat, amely egy gyermek számára titokzatosnak tűnt, mélyebb jelentést hordozott, valamit, amit nem tudott figyelmen kívül hagyni. Anna, próbálva udvarias lenni, mosolygott Johannra, de a tekintetéből érezhető volt a zavarodottság. Johann viszont úgy érezte, hogy többet kell megtudnia. Volt valami abban a gyermekben, abban a találkozásban, ami többnek tűnt, mint egy egyszerű véletlen. Mielőtt távoztak volna, Johann így szólt Annához: nincs miért elnézést kérni. Elin különleges szemmel látja a dolgokat. Valakire emlékeztetett engem, aki nagyon fontos volt számomra. Anna bólintott, de a tekintetében meglepettség és kényelmetlenség vegyült. Határozottan fogta Elin kezét, és elvezette a vendégek között, míg Johann figyelte, ahogy eltűnnek a tömegben. Az este hátralévő része homályba veszett Johann számára. A beszélgetések elvesztették jelentőségüket, a körülötte lévő arcok jelentéktelenné váltak. Az egyetlen dolog, ami visszhangzott az elméjében, Elin hangja volt, és az a rejtélyes mondat: úgy érzem, ez a gyűrű ismer titkokat. Azon tűnődött, mit láthatott a kislány abban a gyűrűben, amely számára olyan sokat jelentett, de mások számára csupán egy ékszer volt. Azt is megkérdezte magától, miért volt Anna annyira ideges, hogy elvigye onnan a lányát, mintha félt volna, hogy valami kiderül. Amikor az éjszaka a végéhez közeledett, Johann azon kapta magát, hogy a gyűrűjét nézi az ujján, lassan forgatva azt, ahogy mindig tette, amikor Klarára gondolt. De ezúttal úgy érezte, hogy valami több van, egy új darab a kirakósban, amelyet évek óta próbált összerakni. Valami abban a kislányban és az anyjában kapcsolatban állt azzal a múlttal, amelyet soha nem tudott megfejteni. Johann nyugtalan színnel távozott a gáláról. Stockholm fényei, amelyek általában emlékekbe merítették, most egy új sürgetést hoztak. Tudta, hogy újra meg kell találnia Annát, többet megtudni Elinről, és megérteni, mi rejlik-e váratlan találkozás mögött. Talán, csak talán, a sors egy új utat kínál neki, egy új esélyt arra, hogy felfedje az igazságot a húgáról. Johann a következő napokat egy olyan érzésben merülve töltötte, amit már régóta nem érzett: reményt. Elin, az a csillogó szemű és spontán mosolyú kislány képe nem hagyta nyugodni. Valami benne megérintette szíve egy részét, amelyet már régen alvónak hitt. A mondat, amelyet a lány az ékszerről mondott, miszerint a gyűrű titkokat ismer, újra és újra visszhangzott a fejében, mintha egy dallam lett volna,
amit nem lehet elfelejteni. Diszkréten kezdett információkat gyűjteni, felhasználva a kapcsolatait a magas társadalmi eseményeken és jótékonysági körökben. Anna neve, Elin anyja, nem volt nehéz megtalálni. Ő egy olyan nő volt, aki nehézségeken ment keresztül, de bátor küzdelemmel nevelte lányát, 2 munkahelyen dolgozott, miközben még mindig talált időt arra, hogy Elint kulturális és oktatási tevékenységekbe vonja be. De Johann számára ez nem volt elég. Többet akart megérteni Anna, Elin és valamilyen módon Clara közötti kapcsolatról. Volt valami elrejtve abban az éjszakában, és addig nem nyugodott, amíg rá nem jött, mi is az. Úgy döntött, meglátogatja az egyik helyet, ahol Anna dolgozott, egy kis kávézót a város külvárosában. A hely egyszerű volt, de otthonos, kopott faasztalokkal és friss kávé illatával, amely betöltötte a levegőt. Johann belépett, és leült egy sarokasztalhoz, ahonnan figyelhette Annát anélkül, hogy túl sok figyelmet vonna magára. Anna, világoskék kötényben és professzionális mosollyal, először nem vette észre Johannt. A vendégeket szolgálta ki és asztalokat takarított, egyértelműen kimerült, de minden mozdulatában természetes kedvesség sugárzott. Amikor végre találkozott a tekintetük, egy pillanatra megállt, felismerve őt a jótékonysági gáláról. Johann, higgadtságát megőrizve, felállt, és odament hozzá. Kínálhatok egy kávét, uram? Kérdezte, próbálva megőrizni a formalitást, annak ellenére, hogy meglepett szék csillogott a szemében. Johann bólintott, de mielőtt elindulhatott volna, halkan megszólalt. Valójában Elinről szeretnék beszélni. Anna arckifejezése azonnal megváltozott. A szemében lévő kedvességet az addodalom árnyéka váltotta fel, és egy pillanatig habozott. Azonban rájött, hogy nem lenne értelme elkerülni ezt a beszélgetést. Meghívta Johannt, hogy üljön le egy félreesőbb asztalhoz, távol a többi vendégtől, majd egy gőzölgő kávét szolgált fel neki, mielőtt maga is leült vele szembe. Johann a szemébe nézett, és próbálta megtalálni a módját, hogy elmagyarázza, mit érez anélkül, hogy tolakodónak tűnne. Anna, tudom, hogy ez furcsának tűnhet, de Elin mondott valamit azon az éjszakán, ami mélyen megérintett. Valamit, ami valakire emlékeztetett, aki nagyon fontos volt számomra. Valakire, akit sok éddel ezelőtt elveszítettem. Anna továbbra is tartotta a szemkontaktust, de Johann észrevette, hogy a kezei enyhén remegtek, miközben a kávéscsészét tartotta. Mély lélegzetet vett, és folytatta. A nővérem, Clara, eltűnt, amikor fiatalabb voltam. Soha nem értettem, mi történt, és mindig reménykedtem abban, hogy megtalálom. Amikor Elin a gyűrűről beszélt, úgy éreztem, talán van valami kapcsolat. Tudom, hogy őrültségnek tűnhet, de meg kellett kérdeznem. Egy pillanatig Anna némán maradt, és az asztal felületére merett, mintha a megfelelő szavakat kereste volna. A kávézó tompa beszélgetései távolinak tűntek, miközben a köztük lévő feszültség egyre nőtt. Végül felnézett, és egy fájdalmasan őszinte pillantást vetett Johannra. Sosem gondoltam volna, hogy valaha elmondom ezt valakinek, de talán igazad van, hogy gyanakszol. Johann hideg borzongást érzett végigfutni a gerincén. Minden egyes Anna által kimondott szóval úgy érezte, egyre közelebb kerül ahhoz az igazsághoz, ami mindent megváltoztathat. Anna folytatta, halk és habozó hangon, mintha minden egyes mondat egy nehezen leküzdhető akadály lett volna. Clara vagy legalábbis valaki, aki Klárának mondta magát, néhány éggel ezelőtt keresztülvágott az utamon. Kétségbeesett kéréssel jött hozzám, mondván, hogy segítségre van szüksége, hogy megszökjön valami borzalmas dolog elől. Anna szünetet tartott, és kezei remegtek, ahogy visszaemlékezett azokra az intenzív pillanatokra. Olyan múltbéli nyomokat viselt magán, amelyeket nem akart megosztani, de a szemeiben lévő félelem valami olyan volt, amit soha nem fogok elfelejteni. Terhes volt Elinnel akkor, és minden vágya az volt,
hogy új életet kezdjen, távol a régi életétől. Közel kerültünk egymáshoz, és megbízott bennem, hogy segítsek neki új identitást létrehozni, új életet teremteni. Clara, ha ez volt a valódi nevek, bármi áron meg akarta védeni a lányát. Johann úgy érezte, mintha a levegő nehezebbé vált volna körülötte. Alig hitte el, amit hallott. Az a gondolat, hogy a nővére talán túlélte, és titkos életet élt, egyszerre volt reménykeltő és fájdalmas. És most hol van? Hol van a nővérem? Kérdezte, hangja remegett a sürgetéstől és a hitetlenkedéstől. Anna szemeiben könnyek gyűltek, de visszafojtotta őket, és lassan megrázta a fejét. Nem tudom. Újra eltűnt, amikor Elin még csak 2 éves volt. Hagyott nekem egy levelet, amelyben arra kért, hogy gondoskodjak Elinről, mintha a saját lányom lenne, és hogy senki se jöjjön rá az igazi kilétére. Azt mondta, hogy azért, hogy megvédje a lányt valami sokkal nagyobbtól, valamitől, ami a múltból kísértette. Johann szorítást érzett a mellkasában. Annyira szerette volna megtalálni a válaszokat, de a valóság sokkal bonyolultabbnak bizonyult, mint várta. Anna nem tudott minden választ, de egy pillantást adott egy olyan igazságra, amelyet soha nem képzelt volna el. Clara árnyékká vált, valakivé, aki úgy döntött, hogy eltűnik, hogy megvédje a lányát, hogy elmeneküljön egy veszély elől, amely még mindig ott lappangott. Miközben Anna beszélt, Johann rájött, hogy Elin nem csupán egy kislány, aki az ő nővérére emlékezteti. Ő valójában egy élő kapocs volt ahhoz a fájdalmas múlthoz, Clara egy darabja, amely mindennek ellenére életben maradt. És most, ezek után a felfedezések után, Johann tudta, hogy nem térhet vissza korábbi életéhez. Követnie kellett az Anna által adott nyomokat, meg kellett értenie, mi történt valójában a nővérével, és mindenekelőtt biztosítania kellett Elin biztonságát. Johann zavart elmével és új eltökéltséggel hagyta el a kávézót. Még nem tudta, hova vezet majd ez a keresés, de egy dolog biztos volt, közelebb volt az igazsághoz, mint valaha. Anna szavai visszhangzottak a fejében, miközben Stockholm utcáin gyors léptekkel haladt. Tudta, hogy a végére kell járnia, még akkor is, ha ez azt jelentette, hogy feltárja azokat a titkokat, amelyeket a nővére inkább el akart rejteni. A szürke ég Stockholm felett, hűvös szellőjével, tükrözte új küldetésének súlyát. Johann kész volt bármilyen akadállyal szembenézni, hogy megtalálja Clara hollétét, és megvédje Elint, ahogyan a nővére is megpróbálta. A történet messze volt a befejezéstől, de hosszú évek után először érezte úgy, hogy van egy irány, amerre haladhat. Johann válaszok utáni keresése most új lendületet kapott. Tudta, hogy Anna mindent megtett, hogy megvédje Elint, és tiszteletben tartotta Clara kéréseit, de nem hagyhatta, hogy a rejtély tovább húzódjon. Az Annavel való találkozást követő napokban minden erejét arra fordította, hogy feltárja a húga titkos életét, és megértse, mi késztette őt a menekülésre. Johann régi iratokba merült, felkereste azokat a kislakásokat, amelyeket Clara esetleg bérelt, és beszélt ismerősökkel, akik talán tudtak valamit a hollétéről. Minden erőforrást kihasznált, amit helyzete és gazdagsága kínálhatott. Magánnyomozókat, jótékonysági intézményekben lévő kapcsolatokat. Minden nyom zsákutcának tűnt, de nem adta fel. Úgy érezte, minden új információval közelebb kerül a történet megértéséhez, amit Clara el akart titkolni. Egy éjszaka, miközben az irodájában dokumentumokat elemzett, rábukkant egy régi levélre, amely egy könyvben rejtőzött, amit a húga szokott olvasni. A kézzel írt levél egy barátnak szólt, akit Johann nem ismert, és a sorok kétségbeeséssel voltak átítatva. Clara említett egy férfit, egy sötét alakot a múltjából, akitől rettenetesen félt, és aki elől próbált menekülni. A levél említést tett Annáról is, bár közvetetten, kifejezve a háláját a segítségért, amit kapott az új élet megkezdéséhez. Johann hátán hideg futott végig, amikor ezt olvasta.
A darabok kezdtek összeállni, de még mindig hiányoztak részletek. Ki volt az a férfi, aki kísértette Clarát? És miért hitte Clara, hogy ez a férfi olyan nagy veszélyt jelent Elinre? Anna szavai a gyermek védelméről most még nagyobb súlyt kaptak. Elhatározta, hogy újra beszélnie kell Annával, de most már egyenesebben. Ideje volt szembesíteni őt azzal, amit talált. Másnap Johann visszatért a kávézóba, ahol Anna dolgozott. Amikor belépett, Anna éppen az étlapokat rendezte, és meglepetnek tűnt, de az arckifejezése azt sugallta, hogy már számított rá, hogy ez a találkozás újra megtörténik. Kétségek nélkül Johann megmutatta a levelet, amelyet talált, és letette azt az asztalra közéjük. Anna elsápadt, ujjai enyhén remegtek, miközben végighúzta őket Clara szavain. Egy pillanatra lehunyta a szemét, mély levegőt vett, mielőtt megszólalt volna. Johann, tudtam, hogy eljön ez a nap, de nem hittem volna, hogy ilyen hamar. Körülnézett, hogy megbizonyosodjon arról, távol vannak a kíváncsi fülektől. Majd meghívta Johannt egy privát beszélgetésre a kávézó hátsó, kis irodájába. Ott, a szűkös és enyhén rendezetlen környezetben, Anna végre úgy döntött, hogy felfedi az igazságot, amit oly sokáig őrzött. Johann elé ült, és a szavai lassan jöttek elő, mintha minden egyes szó egyre nehezebb lenne kimondani. Clara egy férfi elől menekült, aki már régóta üldözte őt. A férfi a családjuk egyik ismerőse volt. Valaki, akiben Clara megbízott, amíg minden meg nem változott. Amikor rájött, hogy ez az ember veszélyes, már túl késő volt. Anna elmondta, hogy Clara mindent megtett, hogy távol tartsa magát ettől a férfitól, aki egyre megszállottabb és birtoklóbb lett. Amikor Clara rájött, hogy a férfi bármit megtesz, hogy irányítása alatt tartsa, beleértve az életét és szerettei életét is, úgy döntött, hogy eltűnik, megváltoztatja a nevét, és elrejti Elin terhességét. Tudta, hogy ha nem teszi ezt, nem tudná garantálni lánya biztonságát. Rettegett, Johann. El sem tudott képzelni, min ment keresztül Clara, mennyit szenvedett azért, hogy távol tartsa magát ettől az embertől. És amikor Elin megszületett, tudta, hogy többé nem kockáztathat. Ezért távolodott el mindenkitől, még tőled is, akit annyira szeretett. Számára ez volt az egyetlen módja annak, hogy biztonságban tartson benneteket. Minden szóval Johann egyre erősebb érzelmi vihárt érzett magában. Dühös volt, amiért nem tudott erről korábban, amiért évekig élt a bizonytalanság fájdalmával, miközben a húga csendben küzdött az életéért és Elinért. De ugyanakkor mély megkönnyebbülést érzett, mert végre megértette Clara indítékait. Amit ő elhagyásnak vélt, valójában egy kétségbeesett védekezési cselekedet volt. Anna ekkor elárulta, hogy nem sokkal azelőtt, hogy Clara újra eltűnt volna, hátrahagyott egy sor dokumentumot egy széfben, hogy átadják Elinnek, amikor idősebb lesz. Azt akarta, hogy a lánya ismerje az igazságot, de azt is akarta, hogy te is tudsz, ha valami történne vele, mondta Anna, miközben elővett egy régi kulcsot egy kopott borítékból. Évekig őriztem ezt a kulcsot, várva a megfelelő pillanatra, hogy átadhassam. A kulccsal a kezében Johann alig tudta kontrollálni remegő ujjait. Tudta, hogy abban a széfben talán megtalálja a válaszokat, amiket keresett, az utolsó kapcsot, ami Clarához kötötte. Nem vesztegetett több időt, és megkérte Annát, hogy kísérje el őt a bankba, ahol a széfet őrizték, a város egy csendesebb negyedében. Útközben mindketten csendben maradtak, megosztva a feszültséget és az elvárást. Amikor megérkeztek a bankba, Johann azonosította magát, és az igazgató egy privát szobába vezette őket, ahol a széf érintetlenül várt. Anna közelről figyelte, ahogy Johann elfordította a kulcsot a zárban, és kinyitotta a nehéz fémfedelet. Bent egy kis fa dobozt találtak, amit Johann remegő kezekkel nyitott ki. A dobozban egy sor levél, egy napló és régi fényképek voltak. Minden tárgy mintha éveken át titkokat suttogott volna,
amelyek most feltárulásra vártak. Johann elővette az első levelet, amelyet Klara finom kézírásával írt, és hangosan olvasni kezdte. A levélben a húga félelmeiről, küzdelmeiről és az igazságról írt arról a férfiról, aki elől menekült. Szólt arról, mennyire szerette Johannt, és mennyire bűntudata volt amiatt, hogy válaszok nélkül hagyta őt, de hitt abban, hogy ez volt az egyetlen módja annak, hogy megvédje mindenkit. Minden sorral Johann arcán könnyek gördültek le, miközben Anna csendben sírt mellette. De aztán a levelek között találtak egy fényképet, ami jeges rémületet keltett Johannban. Egy régi kép volt Klaráról, egy férfi mellett, akit Johann azonnal felismert. Apja régi üzlettársa volt, egy férfi, akit mindig csak távoli figurának hitt a múltjából. Sosem gondolta volna, hogy köze lehet a tragédiához, ami szétszakította a családját. Anna, aki már ismerte ezt a történetrészletet, szomorú és megértő pillantással figyelte Johannt. Most már érted, miért menekült el Klara, ugye? Tudta, hogy amíg ez a férfi bármilyen nyomot talál róla, soha nem hagyná, hogy a lánya békében éljen. Johann erősen szorította a képet, ujjai szinte elszakították azt a remegéstől. Olyan haragot érzett, amit nem tudott visszatartani, keveredve egy mély fájdalommal. De érezte azt az elszántságot is, amit még soha nem tapasztalt. Most, hogy ismerte az ellenséget, tudta, hogy harcolni fog. Nem hagyhatta, hogy ez az ember továbbra is fenyegetést jelentsen Elinre vagy Klara emlékére. Amikor a bank ajtajai bezárultak mögöttük, Johann úgy érezte, hogy egy új úton áll, amely sötét múltat kellett szembenéznie, és egy bizonytalan jövőt megvédenie. Bár tudta, hogy még sok akadály áll előtte, most először évek óta legalább volt egy világos irány, amit követhet. Johann úgy hagyta el a bankot, mintha egy ereklyét tartott volna a kezében. A fadoboz egy emlékek és kinyilatkoztatások gyűjteménye volt, amely végre válaszokat adott az elveszett évekről. Az éjszaka lassan leereszkedett Stockholmra, és a város fényei visszatükröződtek az utcákon, amelyeket egy finom eső áztatott. Anna csendben lépkedett mellette, tisztában volt azzal, hogy ez a pillanat milyen érzelmi terhet jelentett Johann számára. Mindketten tudták, hogy az út még messze van a végétől, de érezték, hogy valami fontos dolog megváltozott. Visszatérve a lakásába, Johann egész éjszaka olvasta Klara minden levelét, naplójának minden oldalát. A húga szavaiban rátalált arra a hangra, amelyet elveszített, de valahogy sosem hagyta el igazán. Klara írt a boldog gyermekkorról, amit Johann mellett töltött, az üldözöttszék fájdalmáról, és arról a reményről, hogy egyszer megérti majd a döntéseit. Az egyik utolsó írásában ezt mondta: remélem, amikor ezt olvasod, meg tudsz nekem bocsátani, Johann. Amit tettem, a lányom megmentéséért tettem, és tudom, hogy sok mindent elveszítettem azzal, hogy elhagytalak. De ha egyszer megtaláljuk a békét, talán együtt újraépíthetjük azt, amit elvettek tőlünk. Johann szemeiből könnyek hullottak, miközben ezeket a sorokat olvasta, és először sok év után hagyta, hogy a fájdalom átalakuljon valamivé, ami több volt. Egy váglyá, hogy újraépítsen, hogy tisztelje Klara áldozatát, és hogy az a személy legyen, akire Elinnek szüksége van az életében. A kislány, aki váratlan kapocsként szolgált közte és a húga között, most már az ő jövőjének része is volt. A következő napokban Johann több időt töltött Elinnel és Annával. Vacsorákra hívta őket a házába, és sétáltak a parkban. Meg akarta ismerni őket, megtudni, milyen történeteket szeret Elin hallani, milyen játékok csalnak mosolyt az arcára, és a mindennapjainak apró részleteit. A kislány, aki eleinte félénk volt, lassan otthonosan érezte magát Johann jelenlétében, és barátnak kezdte látni őt, valakinek, akiben megbízhatott. Johann ezeket a pillanatokat arra is használta, hogy óvatosan beszéljen Elinnel Klaráról, mindig figyelembe véve a kislány határait és az Anna által köré épített védelmet. De Elin éleselméjű volt, és egy napsütéses délutánon,
amikor a parkban játszottak Johann háza közelében, hirtelen megkérdezte: Tio Johann, szerinted anyukám hasonlított rám? Johann elmosolyodott, és gyengéden megfogta Elin kezét. Igen, nagyon. Ugyanaz a mosolya volt, és ugyanúgy figyelte a dolgokat. Sokat látok belőle benned, Elin. És biztos vagyok benne, hogy nagyon büszke lenne arra, milyen bátor és okos vagy. Johann válasza halvány mosolyt csalt Elin arcára, de látta, hogy a kislány szemében valami megértés csillant fel. Olyan volt, mintha Elin is kezdte volna felfogni a kapcsot, ami kettejük között volt. Johann úgy érezte, hogy ez a pillanat tiszta és igaz volt, egyfajta kibékülés a múlttal, de egyben egy első lépés a jövő felé. Anna, aki tiszteletteljes távolságból figyelte őket, tudta, hogy már nem rejtheti tovább az igazságot Elin elől. Az elkövetkező napokban Johann és Anna úgy döntöttek, hogy itt az ideje elmondani Elinnek többet az igazi édesanyjáról. Óvatosan tették ezt, Johann nappaliában ülve, egy csendes estén. Egyszerű szavakkal Anna elmagyarázta Elinnek, hogy Clara egy nagyon bátor nő volt, aki mindent megtett, hogy megvédje őt, és hogy Johann az ő testvére, aki soha nem hagyta abba a válaszok keresését. Elin, gyermeki kíváncsiságával, sok kérdést tett fel, amelyekre Anna és Johann nem tudtak azonnal válaszolni. De a kislány meglepte őket azzal a képességével, hogy megértette, édesanyja nem azért tűnt el, mert nem szerette őt, hanem azért, hogy biztonságos életet biztosítson neki. És ezekben a beszélgetésekben Elin elkezdtek Tiónak szólítani Johannt, ami bár apró gesztus volt, mély érzelmeket ébresztett Johann szívében. Lassan egy új rutin alakult ki. Johann, Anna és Elin rendszeresen találkoztak, mintha egy kis, rögtönzött család lettek volna. Hétvégéiket együtt töltötték, múzeumokat látogattak, sétáltak a tavak partján, és néha régi filmeket néztek, amelyeket Clara szeretett. Johann megtanította Elint biciklizni, és segített neki a házi feladatban, miközben Anna mosolyogva figyelte, boldogan látva, hogy a lánya végre biztonságban és szeretetben nő fel. De volt még egy kérdés, amit nem hagyhattak figyelmen kívül. Az a férfi, aki miatt Clara menekülni kényszerült, még mindig fenyegetést jelentett. Johann tudta, hogy nem nyugodhat meg teljesen, amíg ez a veszély fennáll. Egy magánnyomozó segítségével elkezdte összegyűjteni a bizonyítékokat a férfi ellen, feltárva az illegális tevékenységeket és kétes ügyleteket, amelyeket az évek során végzett. Nehéz munka volt, de Johann eltökélt volt, hogy ugyanúgy megvédje Elint, ahogyan Clara próbálta. Az egyik legemlékezetesebb nap ezen új szakaszban egy olyan helyen történt, amit Johann a húga eltűnése óta elkerült. A régi családi nyaraló Stockholm külterületén. Meghívta Annát és Elint, hogy töltsenek ott egy hétvégét, bízva abban, hogy lehetőség lesz új értelmet adni azoknak az emlékeknek. Amikor megérkeztek a nyaralóhoz, Elin végigszaladt a folyosókon, mintha minden sarkon egy kincset fedezne fel, miközben Johann és Anna egymás mellett figyelték. Egy délután, a nyaraló melletti tó partján ülve, Johann elmesélt egy történetet, amit Clara talált ki neki, amikor gyerekek voltak. Azt mesélte, hogy sárkányok éltek a távoli hegyekben, hősökről, akik az igazságért küzdöttek, és testvérekről, akik mindig vigyáztak egymásra. Elin figyelmesen hallgatta, szemei ragyogtak Johann szavainak varázsától. Johann számára ezeknek a történeteknek a megosztása egy módja volt annak, hogy tiszteletet adjon húga emlékének, és hogy Elinnek egy darabot adjon abból, amit Clara hátrahagyott. Anna, aki csendben hallgatta, érezte, hogy egy csomó szorul a torkába, amikor ráébredt, mennyire kapcsolják össze ezek a történetek a jelent és a múltat. Számára ez a jelenet valami olyasmit jelentett, amit Clara sosem élhetett át, de valahogy Johann által visszanyerte. Tudta, hogy ez a kapcsolat valami különleges, és hogy minden fájdalom ellenére, amit átéltek, valami új és gyönyörű dolog kezd formálódni köztük. Az utolsó estén a nyaralóban Johann tüzet rakott az udvaron, és mindannyian körbeülték,
melegedve a csillagos ég alatt. Elin a gyermekek ártatlanságával megkérdezte, vajon az anyja is látta-e ezeket a csillagokat, amikor kicsi volt, és Johann meghatódva mondta, hogy igen, ezek ugyanazok a csillagok, amelyeket ő és Klara is csodáltak. Miközben az eget nézték, mindannyian érezték, hogy bár Klara nincs velük, valahogy mégis része volt ennek a pillanatnak. És így Johann ráébredt, hogy bár soha nem tudta teljesen eltörölni a múlt sebeit, új életet építhet Elin számára. Egy életet, ahol a kislány szabadon nőhet fel azoktól a félelmektől, amelyek Klarát üldözték. És Anna oldalán tudta, hogy olyan otthont teremthet Elinnek, ahol mindig biztonságban és szeretetben érezheti magát. Amikor a hétvége véget ért, és visszatértek a városba, Johann magával vitte annak a bizonyosságát, hogy ez volt az az élet, amit építeni akart, egy élet, ahol a szeretet és a védelem állt minden középpontjában. Egy élet, ahol tisztelte Klara áldozatát, és ahol Elin tudta, hogy soha nem lesz egyedül. Az idő múlásával Johann, Anna és Elin élete egyre szorosabban összefonódott, és az új család, amelyet alkottak, gyökeret vert. Johann, aki korábban elveszettnek érezte magát milliárdos ügyvédi életének luxusa és múltjának árnyai között, új célt talált Anna és Elin oldalán. Minden reggelt izgatottan várt, hogy láthassa unokahúga mosolyát, hallgassa az általa kitalált történeteket, és tanulja lehessen annak, hogyan fedezi fel a világot maga körül. Johann számára Elin gondozása több lett, mint kötelesség, egy szeretettel teli küldetésé vált, amelyről nem is sejtette, hogy még érezheti. Anna is alkalmazkodott ehhez az új dinamikához. Johann támogatásával otthagyhatta egyik munkahelyét, és több időt tölthetett a lányával. Évek óta először lélegezhetett fel könnyebben, tudva, hogy nem kell egyedül viselnie az összes felelősség terhét. Anna Johannal is szövetségesre talált, valakire, aki megértette Klara áldozatát, és kész volt segíteni abban, hogy Elin számára biztonságos és szeretetteljes környezetet teremtsen. De még egy utolsó kihívással kellett szembenézni. Azzal a férfival, aki oly sokáig kísértette Klarát. Johann eltökélt volt, hogy minden befolyását és erőforrását felhasználja annak biztosítására, hogy a férfi fizessen a bűneiért. Ügyvédei és a felbérelt nyomozó segítségével Johann részletes dossziét állított össze a férfi illegális tevékenységeiről, beleértve pénzügyi manipulációkat és megvesztegetéseket, amelyeket hivatalnokoknak adott azért, hogy eltussolják a tetteit. Ez egy aprólékos munka volt, amely időt és türelmet igényelt, de Johann tudta, hogy csak akkor garantálhatja új családja biztonságát, ha ezt a kérdést véglegesen megoldja. Amikor elérkezett a tárgyalás napja, Johann a tárgyalóteremben ült, Anna oldalán. Bár a jogi folyamat fárasztó volt, számára ez egy olyan igazságszolgáltatási aktus volt, amelyet be kellett fejeznie. Az általuk bemutatott bizonyítékok megdönthetetlenek voltak, és az a férfi, aki egykor Klara rémálma volt, végül elítélték egy sor olyan bűncselekményért, amelyek messze túlmutattak a nővére üldözésén. Johann megkönnyebbült, amikor meghallotta az ítéletet. Először érezte úgy, hogy a múlt, amely oly sokáig kísértette, végre hátrahagyható. A tárgyalás után Johann, Anna és Elin együtt tértek vissza Johann házába. Az a hely, amely korábban üresnek és hidegnek tűnt, most Elin nevetésétől és a vacsorák során folytatott élénk beszélgetésektől volt tele. Anna egyszerű, meleg érintésekkel segített díszíteni a teret, életet hozva egy olyan környezetbe, amely korábban csak Johann magányának tükre volt. Az elmúlt hónapok során Elin egyre közelebb került Johannhoz, és szeretetteljes nagybácsiként tekintett rá, aki mindig ott volt az életének legfontosabb pillanataiban. Egy őszi délutánon Johann úgy döntött, hogy eljött az idő, hogy elvigye Elint arra a helyre, ahol ő és Klara gyerekkorukban játszottak, egy kis tisztásra az erdő mélyén, a városon kívül. Vállára vette a kislányt, miközben elmesélte, hogyan találta ki Klara mindig az izgalmas kalandokat, és a legendákat, amelyek szerint varázslények lakták azt a helyet. Elin tágra nyílt szemekkel hallgatta minden szavát,
úgy szína magába a részleteket, mintha azok egy nagy kirakós darabjai lennének, amelyek összekötik őt az édesanyja emlékével. Amikor megérkeztek a tisztásra, Johann letérdelt Elin előtt, és óvatosan átadta neki Clara gyűrűjét. Ugyanazt a gyűrűt, amely elindította ezt az egész utazást. Megfogta a kislány apró kezét, és a szemébe nézve ezt mondta: ez a gyűrű mindig a családunk szimbóluma volt. Ez tartott közel anyukádhoz, még akkor is, amikor nem tudtam, hol van. És most, Elin, azt szeretném, ha te őriznéd meg ezt a gyűrűt. Nem a múlt emlékeként, hanem mindannak a szimbólumaként, amit együtt építettünk. Elin, aki óvatosan fogta a gyűrűt, mosolygott Johannra, majd Annára, aki könnyes szemmel figyelte őket. A kislány látszólag ösztönösen megértette a pillanat fontosságát. Az ujjára húzta a gyűrűt, ami még túl nagy volt rá, de Johann megígérte neki, hogy amikor felnő, a gyűrű tökéletesen fog illeszkedni a kezére. És abban a pillanatban, miközben az őszi levelek hullottak körülöttük, egy új ígéret született, egy ígéret a közös jövőre, mentesen azoktól a félelmektől, amelyek egykor körbevették őket. Attól a naptól kezdve Johann, Anna és Elin élete olyan könnyedséggel folytatódott, amely korábban elképzelhetetlennek tűnt. Bár Clara emléke soha nem halványult el, jelenléte már nem kísértette őket, hanem inspirálta. Együtt kezdtek utazásokat tenni, új helyeket felfedezni, és olyan emlékeket gyűjteni, amelyeket Elin egy nap majd megoszthat a saját gyermekeivel. Johann új célt is talált szakmai életében. Vagyonának egy részéből alapítványt hozott létre Clara emlékére, amely a veszélyeztetett helyzetben lévő nők megsegítésére szolgált, jogi és pszichológiai támogatást nyújtva azoknak, akik, mint a nővére, menekülni kényszerültek az erőszak elől. Anna az alapítvány egyik koordinátorává vált, és új értelmet talált abban, hogy más nőknek segítsen, akik hasonló kihívásokkal néztek szembe. Az idő múlásával Elin felnőtt, kíváncsi és álmodozó fiatal nővé vált. Aktio Johannnal való kapcsolata természetesen fejlődött, és Johann apai figurává vált az életében. Órákat töltöttek együtt könyvekről, filmekről és az élet legösszetettebb kérdéseiről beszélgetve. Elin úgy érezte, hogy Johann és Anna mellett olyan otthonban nőtt fel, ahol önmaga lehetett, félelem nélkül szembenézhetett a jövővel. Egy tavaszi délutánon, miközben Johann házának kertjében ültek, Elin, aki most már kamaszlány volt, az égre nézett, és mosolyogva ezt mondta: tudod, azt hiszem, anya figyel minket és mosolyog. Azt hiszem, boldog, hogy jól vagyunk. Johann és Anna egymásra néztek, meghatódva, érezve, hogy Elin valahogy igazat mondott. Abban a pillanatban, a nap melege és a virágok körül ringó szellő alatt Johann rájött, hogy végre megtalálta azt a békét, amit olyan sokáig keresett. Családjának története, amely egykor csak fájdalommal és veszteséggel volt telített, most a megújulás, a találkozás és az új lehetőségek narratívája lett. Tudta, hogy Clara soha nem lesz elfelejtve, de azt is tudta, hogy örökké élni fog Elinben, és abban a szeretetben, amelyet Annával együtt építettek. És így, miközben a nevetés betöltötte a kertet és a levelek táncoltak a szélben, Johann, Anna és Elin egy új kezdetet találtak. Egy kezdetet, ahol a múlt csak távoli emlék volt, és a jövő egy ragyogó ígéret a szebb napokról, amelyek tele vannak szeretettel és reménnyel.